Sziasztok gyerekek! 1959-60 tájékán, olyan 6-7 éves korom környékén tanultam meg úszni. Budapesten születtem, a 8. kerületben laktam, és a Margit-szigetre, a Nemzeti Sportuszodába jártam ki úszni tanulni. Ráadásul, ugye 6,5 éves koromban mentem ki már egyedül, teljesen egyedül, nagyon önállóan neveltek, és egyedül mentem ki át villamossal, és gyalog a Margit-szigetre, és ott vettem részt az úszásoktatásban. Több úszóoktató volt kint, ugye hát egy megható és nagyon érdekes látvány, amilyen ügyetlenül tudnak a gyerekek ott kapálózni a vízbe, és hát különböző módszerekkel oktatják az oktatók. Először ugye akkor a vízbe, ahol még leér a lábuk, ott kell gyakorolni a tempókat, vagy esetleg még szárazon mutogatják nekik, aztán ugye vízbe, és utána jön a kritikus rész, amikor ugye a lassan mélyülő medencében hát el kell hagyniuk a biztonságot nyújtó talajt, és úgy kell tempózgatni, és hát ez a legtöbbször abba fulladt, hogy ugye egy-két tempót még ment, és akkor már félt, hogy nem ér a lába, elkezdett kapálozni, és akkor elsüllyedt, és hát ezt úgy igyekeztek a tanárok áthidalni, hogy volt, aki a hasa alá tette a kezét, és akkor úgy föntartotta, hogy úgy tudjon úszni a kisgyerek. Akkor volt olyan, hogy egy ilyen nagy pecabot-szerűséggel, egy ilyen nagy hosszavított seprűnyél-szerűséggel lógott madzagon egy hevedel, akkor abban belehúzott a gyerek, úgy pecázták, és akkor úgy vitték. Próbálták mindenféleképpen áthidalni ezt a dolgot, hogy a félelem és a pánik ne kerítse hatalmába, és ne süllyedjen el, mert érdekes módon a tudósok szerint az emlősök, legalábbis az állatok, azok ösztönösen tudnak úszni, és az összes emlős állat, ha vízbe dobják, akkor a maga módján, még egy szarvas is, amelyiknek ugye keskeny, vékony kis lábacskája van, az is azzal valahogy úgy tud manőverezni, meg hát propellerezni, és hasítani a vizet, hogy fönnmaradjon a vízszínén. És az ember, nagyon sok, még felnőtt ember is ugye elsüllyed a vízben és megfullad. Ha az ember is ösztönösen tudna úszni, akkor bizony nem fulladhatna bele senki a vízbe, és mégis sokan belefulladnak. Na de másra akarok én kiukadni. Voltak ott különböző úszómesterek, ilyen muszklis, izmos, még jó karban lévő valaha úszók, és rámentek, hogy így feszít, így előre, kifordítod, vissza, akkor a mellúsás, gyorsúszás, pillangó, én is tanultam ezeket a dolgokat. És volt egy csodálatos kis úszóoktató, a Zulu bácsi, akihez én jártam. Kopaszodó volt, öregecske volt, pocakos volt, és mégis ő hozzá akart minden gyerek úszni, járni. Tudnék, a kisöregnek volt egy csodálatos módszere. Az úgy nagyjából elmutatta a tempókat, hogy hogyan kell úszni, és akkor le kellett állni vele szembe, mit tudom én, 4-5 méterre, ott, ahol még leért a lába az embernek. Az Zulu bácsi elment a medence másik végére, ahol csak az ő lába ért le, és ugye az már mélyvíznek számított. És akkor azt mondta, hogy így kitárta a karját, és azt mondta, gyere hozzám, szeretlek, és rámosolygott az emberre, és mint hogy a csoda történt volna, mindenki, mint a kis leveli béka, úgy elkezdett rugózni a lába, tempózott, kicsit ügyetlenül, kicsit fújtatva, püszkölve, pislogva, de úszott az Zulu bácsi felé, mert az ember nem félt. Az, hogy az Zulu bácsi azt mondta, hogy gyere hozzám, szeretlek, az embernek eloszlatta a félelmét. És gyerekek, a Jóisten is ott van a víz túlsó partján. Tudom, hogy mély a víz, tudom, hogy félelmetes, tudom, hogy lehúz a mélység, félünk, hogy belerugunk valamibe, de úszni kell, tempózni kell a Jóisten felé, mert a Jóisten vár minket, és meg fogunk érkezni hozzá. Sziasztok gyerekek! Hello!